Mit szólnátok hozzá, hogyha azt mondanám, hogy van egy eszköz, melyet az erővel hoztak létre? Oké, nem nagy dolog, sok ilyen van. Mit gondolnátok, ha azt mondanám, hogy ez a különleges eszköz a sötét oldal és a világos oldal együttes felhasználásával készült el? Izgalmasabb, ugye? Nos, a Kazeret eszközt pontosan így, az erő mindkét oldalát felhasználva hozták létre. Ebből ugye következik, hogy mindkét oldal által használható is. Ugyan kicsit homályos az egész, de tartsatok velem és teóriázzunk egy kicsit, hogy mi is lehet ez az érdekes tárgy. Sziasztok, kedves Star Wars rajongók, én Gábor vagyok, és üdv ismét mindenkinek az akadémián. A mai kis történetünk teljes egészében kánon. Viszont ha végzünk azzal a kevéssel, amit tudunk, akkor majd átcsapunk egy kicsit a teóriák széles cseppéire. Remélem készen álltok. A Kazeret eszköz egy gyerekje volt, és mint azt már említettem, az erő világos és sötét oldal által lett megteremtve. Valamint Lore San Tekka elmondása szerint képes mindkettőt használni is egyszerre. Ez a kis tárgy egy nagyjából 5-10 cm-es gömb-szerű eszköz volt, mely fekete alapon igen érdekes piros motívumokat ábrázolt. Lore San Tekka a Poe Dameron képregény 20., 21. és 22. számaiban találkozott vele, illetve hogy ezekben a kiadásokban esett róla szó. Nagyjából Yavin előtt 34 évvel ez az új kánon szempontjából ikonikus felfedező a Cato Neimoidia nagy kincses táraiba tört be, hogy megvizsgálhassa ezt az eszközt, melyről szemlátomást igen sokat tudott így is. Legalábbis hozzánk nézőköz képest biztosan. Igaz, nem sokkal miután rátette a kezét a Kazeret eszközre, a neimoidiai őrség rajta ütött és elkapták. Ettől a ponttól pedig nem tudhattunk meg már semmivel többet, mint amit eddig említettem. De mit jelent szolgált az az eszköz? Honnan, és ami még fontosabb, kitől származott? Mikor készítették? Nos, kedves rajongók, akkor elmondom az én elképzelésem arról, hogy mit is gondolok az eredetéről, illetve hogy milyen feltételezésekre bukkantam ez idáig. Kezdjük azzal, hogy az új kánonvonal, mely a Disneyvel érkezett el, az magát az erőt újra egy misztikus irányba kívánja elvinni, ami csak halkan jegyzem meg, hogy egy tök jó dolog. Továbbá az is eléggé nyilvánvaló, hogy el akar szakadni a jó és a rossz vonalától, melyre ugye a Rebelsben látott Bendu és az utolsó Jedikben látott Luke Skywalker karaktere is utalt. Ugye lényegében mindenhol az egyensúly kerül előtérbe, a jó és a rossz, a fény és a sötétség, vagyis az Ástla és a Bogan harmóniája. Magyarul, hogy nem létezhet sötétség fény nélkül, és ugye fordítva is. Az eszköz létezése és az ismert adatok alapján pedig elképzelhető, hogy a kánon is fel akar majd venni egy olyan vonalat, mint amit a legendákban a Jedi rend által is láthattunk. Azt, hogy a sötét és a világos oldalt használók egy rendként működnek együtt. A háborúk pedig ott inkább személyek vagy csoportok közt zajlottak, mint sem eszmék és az erő oldalai közt. Sok jel utal arra, hogy a kánon szerint is ilyesmi lehet az ismert galaxis régi története. A nagy kérdés akkor az, hogy az eszköz használatához ki kell. Egy világos oldal használó és egy sötét oldal használó? Akár csak, ahogy Ezra és Maul működött együtt a holokronok egyesítésénél? Vagy bármelyik oldal képviselője használhatná? Esetleg egy olyan személy kell, aki mind a két oldalt alkalmazza, aki egyensúlyban van? Szerintem nem kizárt egyik elképzelés sem. De hogy melyik is kerül megvalósításra, és hogy melyik irányt, a jövőt vagy a múltat dolgozzák majd ki jobban az idővonalban, az egy nagyon jó kérdés. Kérlek, írd majd le a kommentben, hogy te mit gondolsz erről az eszközről. Szerinted mire is volt használható a Kazeret eszköz? Fegyver volt? Vagy esetleg egy kulcs? Vagy csak egy műtárgy? Vajon olyasmi lehetett, mint egy holokron, csak sokkal idősebb? Nos, szerintem van hova találgatni, és azért ez egy igen érdekes téma is erre, szóval ne fogjátok vissza magatok. Szóval ennyi lett volna mára. Még annyit szeretnék, hogy jelezném nektek, hogy hamarosan teljesen megújul a csatorna támogatási rendszere. Ha van kedvetek támogatni a csatornát, akkor nézzetek fel a Patreonra, és ha érdemesnek gondoltok rá, akkor dobjatok egy-egy dollárt. Javaslatokat várok a kommentek közt, hogy szerintetek mit kellene még majd beleépíteni ebbe a rendszerbe, hogy mindenki jól járjon. Apropó, amennyiben neked ellenvetésed van a támogatással, ezzel nincs semmi baj. Nem kötelező, csak egy lehetőség, és természetesen mindenért hálás vagyok. Kérlek, ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, ha nem, akkor meg bátran diszlájkold. Viszont, ha érdekel a Star Wars és érdemesnek érzel rá, akkor nyomd meg a feliratkozás gombot. Na meg persze ezt a cuki kis csengőt is, hadd legyen egy szép napja szegénynek. Köszönöm a figyelmeteket, hamarosan ismét találkozunk, addig is az erő legyen veletek, sziasztok!